another project that has found music on Hum2. Az igazságért nagy árat kell fizetni. Mi így is egy család vagyunk, de semmi nem lesz már ugyanolyan, mint azelőtt volt. Pedig nagyon szeretnéd. Ne vigyelek el? Esetleg talán hozzám? Kösz, de nem. A nekrofilia nem az én pályám. Nincs itt semmi ijesztő. Mi az, ami ilyen nyomot hagy? Ebből én nem maradok ki. Ez a harc még csak most kezdődik. Ezek nem adják fel. Újra megpróbálnak majd rajtunk keresztül eljutni hozzá. Oda át. Szerdán 22 óra 5 perckor a Viaszat 3-on. Hum2.com makes it only about the music.